Ha olcsó és megbízható helyről szeretnétek FIFA Coint vásárolni, akkor fifacoin.com, használtak a kuponkódot további kedvezményekért, és csak is saját felelősségre. Szevasztok srácok, üdv egy vadonat új sorozatban. Itt a jobbosomon a Krisztián barátom, halló, halló! Hello, szevasztok! Izgulsz, geci. Nagyon izgulok, rendkívül izgulok. No, nem volt még ilyen, viszont egy ilyen egész nyáron át ívelő, hát nem is tudom, ilyen kis sorozat féleséget tervezünk, mindenféle fifás, vagy akár nem fifás challenge-eket így egybe mókulni, közösen videózgatni, aminek tétje van számunkra is, meg számotokra is. Nyár végére, mielőtt jön majd az új FIFA, amelyikünk több pontot szerez, ezek alapján, a challenge-ek alapján, ő lesz a győztes, és a másiknak kell finanszíroznia közös Instagram nyereményjátékot nektek. Ezt jól mondtam, ugye? Így van, tökéletes jó a szó, igen. Igen, az, hogy mi lesz a nyeremény, ezt még mi se tudjuk, de majd úgyis streamekben megbeszéljük, de biztos valami komolyabb érték, nem egy egérke, vagy valami. A többiről meg majd a Krisz úgyis beszél a saját videójába, mert valószínűleg ezzel egyöntetűen, vagy ennek a videónak egy órával később neki is kimegy egy. Lesznek még finomságok nektek, ki fogunk osztani egy-két dolgot még azok alapján, hogy sikerülnek ezek az egymás elleni kis valamik. Igen. Így van. A mai nap egy ilyen FIFA quizt hoztunk, úgymond, a 1/378-os pikkes témából. Úgy fog kinézni a téma, pikkelek egyet én, kijön három lap, kiválasztok egyet. Gyakorlatilag találomra, de nyilván olyas valakit fogok választani, aki valamilyen szerint nemesebb. Fogok mondani róla három darab dolgot, akár nem tudom, bőrszín, csapat, mit tudom én, statisztika, és Krisznek meg kell mondani, hogy ki az a játékos, aki találja, egy pont neki. 5-5 pikkünk van, úgyhogy gyakorlatilag ez alapján dől el, hogy ki lesz a győztes a mai videónak, nála pedig majd később láthatjátok ennek a visszavágóját. És figyelj már, kőpapírollóval el tudjuk dönteni az elején? Szeretnéd eldönteni kőpapírollóval az elején? Igen. Rendben. Tehát akkor kőpapírolló, jó? De akkor úgy rendesbe, jó? Mi az, hogy rendesbe? Na, hát azt, hogy mutatod, bazd meg a kamerába, hogy kőpapírolló. Nem csalod, baszod, persze, a kamerába mutatom. Jó. Na, szóljál, hogyha indulhat. Jó, úgy fogok beszámolni, hogy kőpapírolló dir, és a dirre mutatod a dolgot, jó? Jó. Na, figyelj, mehet? Oké. Okay. Mehet. Kő, papír, olló, dir. Na, mi volt nálad? Papíros. Nálam meg izé, olló. A lónak a faszát. Mondom, esküszöm neked, úgyhogy tudod, ez azt jelenti, hogy én kezdtem. Szar, faszuta. Jó, na kezdtem. Okay. Na, nyitom az első pik. Ja jó, akkor mi? Úgy kezdett, hogy te mondod nekem. Jó, oké, figyelek. Így van. Oké. Na, let's go, nyitom az első pikket. Nyomjat, figyelek. Nem hangzik túl jó. Hát, amit erről a játékosról el tudok mondani, hogy nem más, mint egy kapus, ez az első. Pack-openingek alatt előszeretettel szokott a csomagokban benne lenni. Igen. És a kezdő betűje C. Ez elég segítség volt? Hát van a fejemben. Mennyit találhatok, vagy mennyi lehetőségem van? Nem tudom, legyen mondjuk három lehetőségem. Jó, hát az első tippem az a Castles. Na, hát akkor bele is találtál. Nagyszerű, oké. Ez gyors volt, nagyszerű. Igen. Oké. Na, hát akkor egy ide. Jó. Jövök én. Oké. Okés. Én őt fogom chat. Hát figyelj. Klasszikó player, ez az első hint. Igen. Én azt mondom másodjára, hogy lehet ezt csak én mondom, de számomra ő egy ilyen fiatal Kanté, és a másik... Csak azt nem mond, hogy Barcelona játékos, mert fix nem fogom tudni, geci. Ezt nem mondtam. És jó, a másik, igen. hogy Feka. Ez a három. Akkor ez Kamavinga lesz. Így igaz. Gyönyörű. Stű! Ott vagyok, gyerekek! Egy-egy. Így jó. Jön a kövi pick. Így van. Igen. Oké. Ez a játékos nyert világbajnokságot, jobb hátvéd, és tetovált a nyaka. Anyámba. Na ezt talált ki, te kisköcsök! Ezt ki tudod találni? Várja! Montiel? Bassz meg. Az. Mi van, buzika? Hogy a faszba?
Azt a kurva. Benne igen, vagyok, tesó, az agyadban. Ez nagyon galád volt, igen. Ó, Istenem. Oké, okay, let's go. Mi történt? Hát, ezt nem biztos, hogy egyszerű lesz. Egyik sem. Hát. Jó, akkor kitalálom. Na jó, figyelj. Ne, várj, jó lesz, figyelj. Dominiknak a csapattársa, ez az első hint. Igen. A második az, hogy hát szőkés hosszú haja van, ez a második. És a harmadik pedig az, hogy már... Tudom, ki lesz ez. Már bőven 30 plusz az ember. Ez egy hátvéd amúgy. Ez biztos ő benne, hogy egy hátvéd. De a kurva életben nem fog eszembe jutni a neve. Ilyenek voltak az eszembe, tesó, FIFA 13 Schmelzer. Amúgy keci hasonlít rá egy perc, tényleg úgy néz ki. Az a csávó, és nem tudom a nevét. Nem úgy, ő az, de... Nem. Ezt passzolom, mert az életben nem fog eszembe jutni a neve, de fixre mondom, hogyha kimondod, hogy ki az, akkor tudni fogom. Nem hátvéd, amúgy. Akkor nem tudom. Nem? Valami CDM lesz akkor, azt hiszem. Vagy CM. Tippet sincs semmilyen? Nincs. Tehát az a baj, az nem is ismerem a csapattársait, tesó. Jó, hát ő a Forsberg, ugye? Basz meg. Na rá nem gondoltam volna. Nem. Én nekem totál más volt a fejemben. Valami hátvédes faszi. Uh-huh. Ne, de meg nem mondanám, hogy ki az a hátvéd amúgy, aki a csapattárs és úgy hasonlít rá. Mármint arra a faszira, akit mondtam a Schmelzerre. Jó. Okés. Jó, nyitom a kövit. Okés. Oké. Ha nézted a streamjeimet, akkor egyszer rendkívül kiégetett ez a bizonyos játékos, aki ez az első, hogy nagyon kiégetett. Ilyen sok van. A második, hogy ez szintén egy kapus, és ami a harmadik, hogy a sima kártyája 82-es ratingű. Ennél többet nem tudok segíteni, tesó. Hagyjál már. Pedig, ha, hát ennél nem tudok jobbat mondani. Ez a három közül a legegyszerűbb, aki elmagyarázható. Az első tippem az a Ramsdale. Nem. Geci. Ramsdale? Hogy a rákba jött neked ki a Ramsdale? Úgyhogy 82-es. Ja. Így. Igen, hát igen, most értem, kapus, értem. Aki kiégetett, ugye az volt az első pick. Uh-huh, a vagy hint a második mi volt? Hát már nem emlékszem, bassz. Hát neked kéne emlékezni, mi volt a második? Mit tudom én, nem volt a 82-es, meg mi volt a másik? Nem az volt, hogy spanyol. Ilyet nem mondta. Az meg, akkor most már négy lehetőséget kapták. Mások előrébb lennék. Mi volt a második? Hát az, hogy kapus, nem? Ja, ennyi. Tényleg, igen, az volt, hogy kapus, az, hogy kiégetett, meg a 82-es, jogos. Most már akkor tudod, hogy spanyol. 82-es, tesó, hagyjál már. Akkor... Nem mondd, ez az nincs ilyen, hogy nem tudod. Teperejna, az 82-es? Nem. Azt nem tudom, hogy 82-es, de nem ő az. Na, még egy lehetőséged van. Jó, de amúgy futbint lehet használni? Én nem használok. Jó, én se. Na, hát a Deha nem lehet. Az Unai Simon sem lehet. Nem a Reina volt. Hát a Remzél nyilván nem innentől kezdve. Nem, hát tudom kéne, hogy milyen izé. Várjál! Jó. Van egy... Vagy az nem 82? Pacheco? Jó, hát akkor ezt bebuktad, mert nem. David Soria lesz az. Hát a fés majom. Oké. Te jössz. Gond ez Sasha. Na. A kutya faszát neki. Aha. Egy nő lesz. Oké, és ő lesz a dolog. Hát figyelj, ő... Hú, mit is mondjak erről, te hülye, várjál már. Mert tudnám nagyon egyszerűen. Jó, elmondom, hogy ez a lap jelen áll, nem tudom, azonban nem fifáztam mostanában, úgyhogy ez nem fog segíteni túlságosan, úgyhogy ezt nem mondhatom. Ez szopki, nem baj, ezt fogom mondani. Na, ez egy Man of the Match kártya, nem is rossz Man of the Match kártya, ez egy jó Man of the Match kártya, amit én most kihúztam. Igen. Ő egy nagyon alacsony, jó mozgó szélső, ez a második hintem, és a harmadik, hogy nagy kedvenc a Castrónak. Szerintem ez az utolsó hint, ez nagyon egyszerűvé teszi. Mert tudom, hogy nézem. Lesz a pasma. Nem. Bazd meg, először Weghorstra gondoltam, az kurvára nem alacsony. Hát az nem, meg nem is a kedvence az embernek. Várja.
Nézted annyit, hogy ezt tudnod kell. De bazd meg, ez csak mexikói lehet akkor, hogyha izé van, hogyha az ő kedvence. Erre most reagálnom kell? Nem, ja. Nem muszáj. Oké. Okay. Bazd meg, hát de több ember is van a fejembe. Nekem az első tippem Anthony. De lehet, hogy ő nem is Man of the Match. Bazd meg, honnan a geciből tudjam, hogy kik a Man of the Match-ek? Az Anthony az nem egy jó választás, úgyhogy az nem. Jó, akkor de a Man of the Match-ekre ránézhetek, hogy kik kaptak? Nem. Hát akkor berippelem ezt is. Dehogy is, hát ez easy. Hát már olyan jókat mondtál, hát innentől már nem nehéz. Lozano! Így van! Igen. Sző! Ott van! Bazd meg, beugrott, hallod itt, gondolkodok, mondom, bazd meg. Mondom, Chicharito, nem. Chicharito. Ki ennek a fasznak a kedvet? Mondom, Lozano. Állandóan az ordi. Csuki Lozano. Azaz. Hadd nem esett volna lekajak, már kezdtem feladni. Jaj, most az utolsó pikket nyitom, mert ebbe tuti speciális lap lesz. Tesó, ez nagyon easy lesz. Igen? De hogy ez kurva nehéz. Tehát két olyan játékos, akiről életemben nem hallottam. Igen? Figyelj! Következő, megpróbálom valahogy rávezetni. Ez egy CB kártya, ez az első, olasz, ez a második, és ezt szoktad csinálni a csajoddal. Mi van? Ezt nem tudod, geci, te egy örök pancser vagy. Tehát CB, olasz, és ezt szoktad csinálni a csajoddal. De mennyi mindent szoktam csinálni a csajommal, geci, hallod? Hát ez kötelező kitalálat. Ez a rávezetés, ez zseniális. Hát de ez máshogy nem tudod. A másik kettőt, azt még ennyire sem tudod rávezetni. Az egyik baszki, azt tudod mi? Várjál. Iráni. Ja, jó, oké. Hát ezekre nem tudod rávezetni az embert. Tehát csak ezt tudom mondani neked. CB, olasz, és a csajoddal ezt szoktad. Tudom. Csinálni. Tudom. Na basz... mi? Ki az? Bastoni. Nem az? Nem. Hát de nem annak kéne lennie? Nem, de majdnem. Basz. Majdnem. Na ki lehet a másik? Nem a Bastoni? Nem, még kettőt találhatsz. Ne basz föl. Pedig majdnem beletrafáltál. Mert az is interes. Nem. Faszom. Ez a második volt akkor. Na még egy lehet. Meghallod, geci, ki fog szakadni. Nincs a fejemben az a baj, olasz védő. Csak ezek az öreg gecik, a Bonucciék. Hát most tippelj akkor egyet. A Raspadorinak a neve van a fejemben, de tudom, hogy ő nem CB. Nem tudom, miért az ő... Nem tudom, hogy miért rá gondolok ennyire. Akkor passz. Rafael Tolói. Tudja, most csak szopasz. Ez... Tesó, a Bastoni és a Tolói az azért elég közel van egymáshoz. Hát ennél jobban bazd meg lehetetlen volt rá. Hát azt tudom, ki az a Rafael Tolói, hagyjál már. Hát pedig ez nagy név, ez nem kis név a játékban. Jó, tegye fel a kezét, aki ebből tudta volna. Köszönöm. Hát a chat az tele lenne azt most. Gondolom, ja. Yeah. Jó, teljesen. Ezt én meghaltam, Bali. Na! Tolói. Hát ez megint nagyon jó. Igen? Nem fogod tudni. Egyiket se szerintem, de ővele nem vagyunk baj. A legközelebb. Próbáljuk meg. A legnagyobb hinte kezdem. Egy nagyon híres edzőnek a fia. Ő. A másik, hogy ő egy csatár. És nagyon gyenge kártyája van. De ez a legnagyobb hint, hogy egy nagyon híres edzőnek a fia. Azt hiszem. Azt hiszed? Aha. Mi az, hogy azt hiszed? Azt hiszem, ő az. Hasonlít is rá, úgyhogy ja. Jó, hát először mondom, hogy ki jutott eszembe. Legelső tippem az Zidane lett volna, de az biztos, hogy nem, mert a Zidane-nak a fia az nem csatár. Meg azt hiszem, nem is gólnap amúgy. Szerintem. Nem a ő. Második az Mancini-nek lett volna a fia. Nem. Hát ő egy nagyon ikonedző. Nagyon ikonedző. Van egy izé a fejembe. Valamelyik Premier League-es edzőnek a fia. Gondolkodnom kell.
Nem a izé lesz az? Nem. Laligás edző. Laligás? Ha. Ismerek laligás edzőket, Ancelottit ismerem, mozgatja meg a izé. A izé, basz meg! A... Basz meg Atletico Madridnak a edzőjének a fia! Így van. Na ki az? Basz meg, hogy hívják, geci! Hát úgy, mint az apját. Na, hogy hívják? De nem tudom! Basz meg, hogy azt a kurva, mennyit szittam pedig a pali. Ja. Most tuti nem fog eszembe jutni a neve, basz meg. Atletico Madrid edzője. De ezt így elfogadjuk. Mekkora kretén. Ezt így elfogadjuk, edzője. Nem? Végül is, nem? Vagy nem? Hát ha nem tudom a nevét, tesó, akkor hogy fogadjuk nem? el? Hát úgy, hogy elmondtad, hogy atleti edző, hát abból csak egy van. Basz meg, várjál már, hát ha ez nem jut eszembe, basz meg, én letörlöm a játékot, tesó. Oké. Hogy a vég? Várjál már, basz meg. Ezt a hülye faszt, mint én vagyok, hogy nem juthat ez eszembe? Simeone! Diego Simeone! A kurva anyját, hogy beugrott? Na és hogy hívják a fiát? Simeone. Eltaláltam? Eltaláltad. Akkor jövök. Ezt megadjuk, így most már megadjuk. Megadjuk. Kottnak. Megadjuk. Bazd meg, de sokat gondolkodtam rajta. Na, úcsó kör. Azt hiszem, ugye? Neked jó, már csak egy van. Igen, igen, igen. Kettő van, az egyik szerintem hát könnyű, a másik meg lehet, hogy még könnyebb. Igen. Hát bazd meg. Jó, én a másikat választom, inkább a nehezebbet választom. Jó. Számtalan alkalommal nyitottam ki pack openingek alatt. Ez az egyik. Ebből is jó sok van, igen. A második, hogy most jelen pillanatban Cristiano Ronaldónak a csapattársa. A harmadik, hogy a fiúk élnek, halnak ezért. Anderson Talicska? Nem. Kurva anyját. Na mi lesz az? A Ronaldónak a csapattársa most. Igen, igen. És hogyha, figyelj, még egyet segítek, ez ilyen bónusz. Ha egybeolvasod a nevét, akkor is oké, okay, de ha külön veszed a nevét, akkor úgy már azért máshogy hangzik a dolog. Mi van? Ezt nem tudom jobban elmagyarázni. Jó, akkor úgy mondom, hogy alapvetőleg, figyelj, ennél nagyobb segítség az meg nincs. Alapvetőleg 6 betű a neve, de ha most én arra gondolok, ami a harmadik hintem volt, akkor csak 4 betű a neve. Ha ebből nem tudod, bazd meg, én I'm out. Jó, a harmadik office, hint. Bro. Az, hogy a fiúk meghalnak ezért. Ennyi. Ennél többet nem tudok. Most nem tudom, ez mennyire segítség, de mi most erről az arab csapatról beszélgetünk, ugye? Így, hát nyilván ott játszik Cristiano Ronaldo. Igen, hát, csak, hogy nem baszol át, hogy amúgy a portugál válogatottra gondolsz, erre gondoltam. Ne, dehogy is. Álna szertesi. Na tippelj kettőt. Az a baj, nekem az van a fejemben, hogy ilyen arab köcsögöket kell mondanom. Mert nem ismerem a csapatot, tehát hogy a taliszkát vágom, hogy ott van, és így ennyi. Ez közel akkora névtesó a FIFA-ban, mint taliszka. Ennél többet már nem tudok mondani. Ötletem sincs, komolyan. Semmi. Ne csináld ezt. Hát nem ismerem a csapatot. A harmadik hint mindent elmond. Hát az is annyi minden lehet. Hát nem az alkarjára gondolok valakinek. Hát értem, de itt sem vagyok előrém. Ugyanúgy, mint a toló is fasságod, de ez sem segít túlságosan sokat. Pedig ez is hasonló. Hát azt gondoltam. Nem tudom, tesó. Öt. Tippel is tudom. Nem tudom. Nem tudod? Nem. Ospina, bazd meg! Hát ezt ki nem tudja! Érted? Ő spina, ha külön veszed. Ospina! Mit imádnak a férfiak? A pinát, bazd meg! Hát ennél jobban nem lehet rávezetni, Al-Nasser! Érted? Legenda, FIFA legenda. Hát mit mondjak még róla, tesó? Hát a nevén kívül mindent elmondtam. Milyen igaz. Hát ez... De nem mondta, hogy ezt nem kellett volna tudni. Nem is volt a fejembe ez a csávó. Egyáltalán. Szomorú.
Tehát akkor volt Tolói, Őspina, David Soria, Montiel és Castiels. Na most ki mennyit találtál? Nekem még van egy utolsóm. Ja, ugye tényleg. Ugye, mert én fejezem be. Igen. Oké. Egy nagyon idős játékosról beszélgetünk. Bordos lap. Milyen? Bord. Ja, bordos, igen. Bordos, és hát egy elég nagy City legenda. Mit ő számít City legenda? Oké, mondom, Dzeko. Nem? Nem! Nem ám. 10 évet játszott a Citybe. 309 mérkőzést pontosan. Hát, ha segít valamit még bónuszba. És nem támadó. Nem csatár. Nem. Még egy bónusz számomra, a Bernardo Silva-hoz hasonlít nekem a játéka. Hát akkor mégsem. Meg így alkatra meg... is, meg így nem tudom, nekem olyan Bernardo Silva volt még a Prime-jában, nyilván most már öreg, most már nem. Amúgy izét mondtam volna először Otamendit. Nem. De nem, hát nem. Nyilvánvaló, hogy nem, mivel nem olyan, mint a Bernardo Silva. Nem. Figyelj, van még egy, de azt szerintem nem is játszott a izébe, a Moutinho, vagy ki a gyíkom. Nem. Nem, jelenleg Spanyolországban játszik, még ennyit mondok a harmadik bónuszként. Spanyolországban. Yes. Hát hogy ne lenne meg David Silva? Így van, így van, így van. Azt hittem, hogy ezt már mondtam. Hallod, rágondoltam. Nem. Kit mondtam legelőször? Dzekót. Bazd meg. Hát én nekem végig a fejembe a izé volt. A Dzeko is másodjára, hallod, olyanok játszottak le bennem, hogy Balotelli, Dzeko, David Silva, Otamendi. Uh-huh. Ezek voltak így, hogy hát csak Cipi. A David Silva nem mondtad valamiért ki. Ja, én nem tudom miért, pedig az eskü a fejembe volt. Mm. Na, jó. Most így mennyit találtál el? Te eltaláltad a Castiels-t, Montielt, ezeket találtad szerintem, el. Szerintem én csak kettőt találtam, és te meg... Az első kettőt. Igen, te meg szerintem többet, hármat. Hármat. Igen. Uh-huh. De majd jó. Ezt a jó. Dani úgyis írta itt nektek. Persze. És a végén persze. Lesz majd középen egy ilyen all-time stat, hogy éppen uh-huh. kinek egy nó, de valószínűleg nem nekem. Ja. És akkor majd ezt ja. a statot visszük tovább majd Krisznek a videójára, és akkor így mindig így majd nézve lesz, meg trackörölve, ja. hogy Mizu. Na, hogy érezted magad? Azért. Hát ez valami mert szenzációs volt. Ilyet még nem csináltunk. Főleg a tolói. Igen. Remélem a másik videóban is hasonlók lesz. Meg, ezt visszanézed amúgy, hogy milyen playereket kaptam. Hát hallod, ilyenek voltak. Az egyik gyerek Ashuam. Hát most erről mi a faszt mondjak? Valami arab csávó. Mert olyanokat kap... Az egyiket például el tudtam volna mondani, de egy mondatot tudtam volna rá mondani a Moratára, hogy kifütyülték a múltkori Atletico Madrid meccse. Hát ebből már tudod, hogy a Morata. Az abban, hogy olyan playereket kaptam, amikről csak olyat tudtam volna mondani, amit vagy instant kitalálsz egy mondatból, vagy pedig nehezebb. Uh-huh. De az úgy meg nem kihívás. Uh-huh. Jó. Jó. Oké, okay, srácok, hát akkor ennyi lett volna az a kvízes téma. Nyugodtan, hogyha van ötletetek, hogy mi mehetne nagyot így a közösünkbe, akkor azt a komment szekcióba várjuk, mert egészen igazából nyár végéig tervezzük ezeket a kis anyagokat. Krisznak a videó is ott lesz a leírásban. Ha tetszett, like, ha nem, akkor dislike, nyilván ezt is szabad lehet. Aztán Tali a másik csatornán, vagy legközelebb itt. Köszönöm szépen. Köszönöm. Köszönjük szépen a meghívást. Köszi. Sziasztok. Köszi. Hello.